Dr. Kohály József bőrgyógyász kozmetológussal beszélgetek egy nagyon sokrétű témában, biokozmetikumok, általános kozmetikumok, ezek előnyei, hátrányai. Az első kérdésem az lenne, hogy mi a különbség bio és hagyományos kozmetikum között, illetve mi a biokozmetikumok előnye? Először ugye magyarázatképpen a biokozmetikum ugye természetes élőanyagokból kivont termékeket jelentenek, illetve olyan alapanyagok, amik valamilyen szervezet vagy rendezett körülmények között, nem pedig az átlag termesztésnek a gyártmányai. És ennek megfelelően nyilván kevesebb olyan káros segédanyag fordul ezekben a termékekben, az alap növényekben például elő, mint a nem ellenőrzött gazdaságoknál. Tehát mindenképpen hasznos. És hogyha az átlag kozmetikumokat nézzük, azért azt lehet mondani, hogy a gyógyászat ugyanúgy, mint akár a kozmetika, egy kicsit elhagyta a természetes alapanyagokat, és igyekezett az olcsóságuknál fogva a mesterséges anyagokat előnyben részesíteni. Ennek pedig ugye az a hátránya, hogy azzal már a bőrünk, illetve belül a szervezetünk, a méregtelenítés nem olyan könnyedén tud foglalkozni, mint olyan anyagokkal, amikkel való találkozás évmilliók óta adott volt, és ezeket tudjuk hasznosítani, illetve lebontani. Tehát itt mindenképpen van egy óriási különbség az úgynevezett bio készítmények, vonatkozik ez a kozmetikára, vagy kozmetológiára, illetve a gyógyszer vagy gyógynövényi ipar vonulatára, és úgy tűnik, hogy a világon mindenütt ez a változat, ez a vissza a természetbe változat előfordul. Úgyhogy örömmel én is láttam a Kalivitának azokat a termékeit, amelyek részben belső fogyasztásra már használatosak, és most megjelent ugye az új termékcsalád, ami a külső kozmetikai kezelésekre van kihelyezve. Tudna olyan konkrét problémákat említeni, amikkel a praxisa során találkozik, és a hagyományos kozmetikumok használatából erednek? Hát nagyon sok olyan anyag van, ami ezekben az átlagos felhasználású készítményekben természetesen ott van még, és ezt felismerve a biokozmetikumokat gyártó, illetve más biokészítményeket gyártó cégek, ezeket igyekeznek kivonni. Ezeknek sajnos az a hátrányuk, ami egyúttal az előnyük is, hogy tartósíthatóak velük a készítmények például, de ezek a típusú tartósítószerek nem tartoznak sem a bőrbarát, sem a szervezetbarát anyagokhoz, így velük toxicitás is, tehát mérgeződés is előfordulhat, a bőr esetében pedig leginkább irritációval találkozhatunk, ha másra nem gondolunk, mint arra, hogy az erős habzóanyagok, különösen a nátrium-lauril-szulfát ugye nagyon kiszárítja a bőrünket, hiszen ez egy nagyon jó zsíródó anyag, és a kiszárító hatás már egy csomó irritatív dolgot létre tud hozni, nem beszélve arról, hogy a sejtjeink mikrofalát, tehát ezeket a lipid rétegeket támadó anyagok tulajdonképpen hosszú távon még rákeltőek is. Ez a legdurvább változat, ami viszont leggyakrabban előfordulhat a különböző mesterséges készítményekkel, és azért zárójelben megjegyzem, hogy nagyon ritkán a természetes anyagokkal is ez előfordul, az a bizonyos allergia. Az allergiára vonatkozóan azt lehet elmondani, hogy az allergia mindenre lehet. Még az allergeneves tablettára, kenőcsre, de sokkal nagyobb a valószínűsége, hogyha valami molekulárisan megcsavart változatot mesterségesen hoznak létre az iparban. Ez okozza tehát azokat a tüneteket, amivel gyakran utána bőrgyógyászhoz kell fordulnunk. Hogyha biokozmetikumokat használunk, biotestápolót, biocsompont, akkor nyilván ennek kisebb az esélye, hogy ilyen problémával kerül. Természetesen így van. Tulajdonképpen itt az alapanyagok is ugyebár jó környezetből származott, tehát már a szennyezettség sem jelentkezik a talajukban, tehát nem permezezik. És egy nagyon fontos dolog, ami sajnos a gyógyszeriparban nagyon kevesen tudják, de a gyógyszeriparban is nagyon-nagyon régóta alkalmazott valami, ez a bizonyos génmanipuláció. A GMO, ugye a génmanipulással létrehozott organizmusoknak a rövidítését jelenti gyakorlatilag. Ilyenkor mindig vírussal történik a különböző információknak vagy tulajdonságoknak a bevitele egyik fajról a másikra, és ezek a vírusok nyomokban azért mindig ott maradnak azok, abban a keletkezett élőlényben, amit nagyon szívesen elhallgatnak azok a genetikusok, akik ilyen fajta elkötelezettséggel rendelkeznek. Ma már most azok a biotermékek, amik tényleg biotermékek, azok világszerte a GMO-eset is jelentik egyúttal, nem csak azt, hogy veszélyes permetszerre nem kezelik azokat a növényeket. És még egy nagyon fontos dolog, amit az előbb már érintettem, hogy a tartósítószerekben, illatanyagokban és más olyan segédanyagban, ami használhatóbbá, vagy szebbé, vagy jobb illatúvá tesz most valamilyen készítmény, beszéljünk most csak a kozmetikumokról, azok is mind a természetes anyagokból állnak, és így már nem irritáljuk, nem allergizáljuk a bőrt.
Nagyon sokszor, vagy a legtöbb biokozmetikumon, bioterméken találhatunk különböző olyan logókat, ami azt bizonyítja, vagy azt próbálja a fogyasztónak tanúsítani, hogy ezek mindenképpen biokozmetikumok. Megbízhatunk ezekben a jelölésekben? Szeretnék bízni benne, de nem tudom megmondani. A magunk termékéről azt természetesen tudom, hogy ezek megbízható és jó környezetből származó alapanyagokból készült, a veszélyes adalékoktól mentes termékekről van ilyenkor szó, amikor az organic care termékekről beszélünk, de nem mindig jelenti azt. Talán az ár kapaszkodó lehet néha, hiszen a nagyon olcsó készítményeket azt nem nagyon lehet előállítani igazi, eredeti anyagokkal, olyan körülmények között, amelyre, hogyha belegondolunk, egy ugye biokörnyezetben fölnőtt bár, kukorica, vagy csak egy egész más dolgot mondjak, vagy akár az aloe vera, nem fog olyan termésmennyiséget, vagy olyan növekedési ütemet létrehozni, mint amikor telipumpálják különböző vegyszerekkel. Na most mi nekünk viszont ezekre a vegyszerekre nincsen szükség az alapanyagból, meg továbbra nincsenek szükségek, vagy nincs szükség olyan káros adalékokra, amik legtöbbször sajnos az olcsó készítményekben azért ott vannak. Találkozott már, ha jól tudom, az Organic Care termékekkel, a Calivita új biokozmetikum családjával. Tud pár tapasztalatot elmondani róla, milyennek tűntek bőrgyógyász szemében? Volt szerencsém, mert a cég megajándékozott ilyen készítményekkel, és hát megdöbbentett az, hogy az ár mögött tényleg valós tartalom rejlik, hiszen ennyire kellemes sampont, egy ilyen készítményeket, hogy a hajkondicionált, testápolt egyebeket volt szerencsém kipróbálni, már régen fogtam a kezemben. A korábbi termékekkel is meg voltunk mi elégedve, a fogyasztók nagyon szerették azokat a Calivita termékeket, amit testápolásra szánt a cég, de úgy gondolom, hogy ez egy mérföldkő lesz az Organic Care. Tehát az illatában, állagában, a fölkenhetőségében, mondjuk a haj tisztító tulajdonságában, amire megjegyezném, hogy nem a szokásos, káros habzóanyagot tartalmazza a mi készítményünk. Továbbá nincs benne paraben, ami hát nem annyira újdonság, de a cég nagyon is figyel ezekre a dolgokra, hogy például a paraben, amiről meg egyre inkább nagyon sok rosszat lehet olvasni, ne legyen ennyi termékünkben sem. Tudna pár szót nekem mondani ezeknek a kozmetikumoknak a fő alapanyagáról? Ugye ezek a kozmetikumok Olaszországban készülnek, egy óriási aloe vera ültetvény ilyen van a gyár maga is, ahol előállítják őket. Mondjon nekem pár szót az aloe verának a jótékony bőrgyógyászati hatásairól. Nagyon régóta ismert ez az alapanyag, és ugye Afrikától kezdve tulajdonképpen trópusi, szubtrópusi vidékeken, sőt néha ugye sivatagi vidékekben még inkább meg tud élni ez a növényke. Nyilván ott is, hogyha az nem egy vegyileg fertőzött környezetben van, akkor rendkívül jó készítményeket lehet belőle készíteni, viszont hogyha ilyen ellenőrzött körülmények között termesztett növényt használ fel alapanyagként az ipar, akkor ebben is bízhatunk, hogy csak a jó tulajdonságai jönnek elő. Az aloe-ról nagyon jól ismert, hogy különösen a gyulladáscsökkentő és a hámosító tulajdonsága rendkívül jó. Tehát nem igazán ismerünk még egy olyat a növényvilágból, ami égési sebekre, vágásokra, érdekre ilyen jó hatással tudna lenni. Önmagában pedig egy olyan kellemes, semleges zselé, az a nedű, ami ilyen sűrű szaft kinyomható ezeknek a kis növénykéknek a leveléből, amit lokálisan helyileg is lehet használni, de földolgozva ilyen kellemes krémekben, samponokban, egyebekben nagyon jó hasznosítható szintén arra, hogy a bőrt nyugtassa és ezáltal egyúttal táplálja is. Azután sok más olyan alapanyag van még benne, hatóanya, különböző gyógynövények, amik szintén nagyon fölkapottak. Elég, hogyha csak a sea vajra gondolok. A sea vajnak is ugye afrikai környezetből való származása nem olyan régen emelte ki a gyógynövények világából, de óriási siker lett. És megdöbbentő az, hogy ha csak magát a sea vajat használja valaki, az a zsíros állag, amit az kínál, az hihetetlenné teszi, hogy milyen gyorsan elosztik a bőrben. És ezeket a komponenseket most képzeljük el, hogy ide kombinálja a cég. Azután ott vannak azok az illóolajak, amik szintén a bőrnyugtatásra, egyúttal a fertőtlenítésre, tehát baktériumok, gombák, vírusok elpusztítására szolgálnak, és termékenként ugye mindegyik más alapkomponens tartalmaz, a zsájától kezdve a rozmaringon át. Bármelyiket, hogyha előveszem, akkor az a kellemes hatásuk még mindemellett, hogy ilyen fertőtlenítő és gyulladáscsökkentő hatások, hogy egyfajta kellemes illatot is, tehát így is aromát adnak ezeknek a kozmetikumoknak. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést és a sok hasznos információt, és reméljük, hogy a jövőben is ugyanilyen hasznosan
fognak ezek az termékek segíteni a munkájában is és a magánéletében. Köszönöm én is, és jó egészséget kívánok!